történetet én már megírtam. Regényben is, drámában is. Mi a neve? Most újraélem. Tóth Miklós jött. Te érted, mit motyog? Jó napot kívánok! Mészáros Martin vagyok. Én fogom játszani Miklós bácsit. A filmkészítés talán még ahhoz is hozzásegít, hogy jobban megértsem az 55 évvel ezelőtt történteket. Ő egy diplomáciai státuszban lévő követségi titkárnő volt. Egyszerűen szerelmesek lettünk egymásba, de nem csak egy kaland volt, hanem ez egy mélyebb kapcsolat alakult ki. És mit szólnál ahhoz, hogyha segítenénk megkeresni a megszólalást? Hogy ilyen mélységig követtek bennünket, ez elképzelhetetlen volt akkor. Mostantól csak erre koncentráljanak. Ő él még valahogy az emlékezetedben? Szép barna nagy szeme volt, azért arra emlékszem. Nekem az a fura, hogy semmi gyanú nem lépett fel. Nem, én naiv voltam. Nincs kedved most felhívni? Hívek a telefontól, tudod? Ő az a kategória, aki hírszerző gyanús személy. Rendeltek haza tegnap. Az én történetemben elég sok ember van, rokon, jó barát. És akkor ki volt az áruló? Hát ez az.